és itt a hátszél a negyedkörön, hát ez így elég laza. A tuhányok ezt teljes hozba használják ki a túloldalon. Valahogy jobban érzik magukat, jobb időt vennek, könnyebben. Thank you.
lépcsénk, úgyhogy szerencsénk van. De ismét szembe fúj a szél, szóval amíg arra mentünk, arra fújt. Most, hogy mi megyünk arra, erre fúj. Ez ugye a puhányoknak szerencsétlen helyzet lenne, én ezt nagyon kedvelem. Amikor pont végig szembe szélbe lehet tekerni, jobban ég a zsír, nehezebb csinálni, fáj, jobban fáj, tovább tart. Ez számtalan előnye vannak. Na most megint csak egy pillanatra volt, és ismét vagy szélcsend van, vagy hátszél. Na se baj, azért a fél desedakörön végig pofába szembe fújt a szél. Az azért elég kemény volt, az erdő ugye ez nullás mindig, lefogja a szelet, szélcsend van. Ez a rövidke félkörnyi, vagy negyedkörnyi, ugye félhossznyi átszél, ez nem tesz puhánnyá akkor sem, ha nem fordult szembe velünk, hanem maradt a szélirány. Finom volt a kör. Fajcs. Sokan nem voltak, szerencsére hideg van. Na most, hogy kisütött a nap és melegszik, tuti tele lesz emberrel. Direkt a szeles hideg, embertelenebb, szó szerint, hogy nincs ember, ugye azért embertelen. Időt választottam. Jobb minél hamarabb megcsinálni a napi edzést, ugye az egy órát. Legyen az tekerés, futás, súlyzós edzés, egyéb kardió, futógép, tököm tudja micsoda. Oof.